Önök mit csinálnak? Kizárólag mindenfajta gátlás nélkül a legaljasabb hazugságokkal nyomják a kormány elleni propagandát. Milyen hazugságot tud mondani, ami a Telexen megjelent? Rengeteget tudok mondani. Mondjon egyet. A Telex például hírt adott arról, hogy a nem létező szíriai kormánygép leszállt Szaddam A Telex írta meg, hogy ez nem igaz. Orbán Viktor a hétvégi évértékelőjében azt ígérte, hogy húsvétra kitakarítják Magyarországról azokat a szervezeteket, amelyek a miniszterelnök állítása szerint külföldi pénzért külföldi érdekeket szolgálnak. Hogy mi a probléma azzal, hogyha egy magyarországi szervezet külföldi támogatást fogad el? Önmagában a kérdés inkább amögött van, hogy azért a támogatás értsében milyen elvárást fogalmaz meg a támogató. Aki fizet, az húzatja a nótát. Azért, hogy valamilyen álláspontot képviseljen, az a klasszikus zsoldos ügynök. Arról mit gondol, hogy korábban a Fidesz is kapott külföldről támogatást? Azt gondolom, illetve nem gondolom, hanem mondom, hogy a Fidesz mindig a magyar érdeket szolgált. Német CDU pártalapítványától a Fidesz pártalapítványa kapott támogatást, például a Köcsei piknik megszervezésére. Képzési támogatást kaptunk, illetőleg bizonyos rendezvények, de az nem a Fidesz kapta. A Fidesz pártalapítványa. A Köcsét a Polgári Magyarországért Egyesület szervezi, tehát ő akkor a Polgári Magyarországért Egyesület az külföldi érdekeket szolgál, hiszen a német CDU pártalapítványától kapott pénzt. Nem. Szerintem nem. A helyzet az, hogy ugye van különbség a között, hogy valamilyen konkrét meghatározott célra adnak rendezvényre pénzt, és egyébként ez a támogatás ráadásul nem egy eltitkolt, nem tudom én, sudán-bundán volt, hanem egy teljesen nyíltan felvállalt ügy. Ha a Fidesz korábban a magyar érdeket szolgálta, akkor hogy tudják biztosan állítani, hogy aki most kap külföldi támogatást, az viszont nem a magyar érdeket szolgálja? Én nem állítok semmit biztosan. Pontosabban azt állítom egészen biztosan, hogy fel akarunk lépni az ellen a jelenséggel szemben, amit politikai korrupciónak tartok. Az a kapcsolatban jelenleg, hogy ki követel ilyet és ki nem, én nem állítok semmit biztosan, mert ha majd lesz egy törvényjavaslat, meg egy törvény, akkor már lesz arra eljárás, hogy valaki ezt eldönti nyilvánvalóan a törvény alapján. Önök például azért kapnak támogatást egyébként, hogy a kormányt támogatják külföldi érdekeknek megfelelően. Ezt ön hol olvasta, hogy mi ezért kapunk támogatást? Nem kap a Telex nagy összegű támogatásra, rajta volt. Ezt is ugyanúgy, ahogy a Fidesz a 2000-es években, ezt egy fix feladatra kapta a Telex. A Telexnek az a feladata, hogy a képzési programot indítottunk belőle. Kormányt támadó újságírókat képezzék ki, tulajdonképpen egyfajta janicsárként. Képzési. Bocsánat, csak elmondom, hogy gimnazistáknak tartottunk médiaoktatást. Most is láthatóak azok a folyamatok és mechanizmusok, összegek, hát kikerülnek a USAID-ből, Brüsszelből és mindenhonnan, hogy van ilyen tevékenység, guruló dollárok, guruló eurók és soros pénzek. A magyar kormány Hungary Helps programja is kapott a USAID-ből. És ez ellen, és ez ellen föl akarunk és föl is fogunk lépni, hogy a magyar érdekekkel ellentétesen politikai korrupciót itt senki ne hajtson végre. Az, hogy a USAID adott a amennyiben ez így van, a Hungary Helps-re is pénzt, az helyes. A probléma az, ez lett volna az eredeti célja. A probléma az, hogy teljesen elvitték az egészet egy politikai gurulódolláros finanszírozásra. Tehát az, hogy tettek jót is, azt nem zárom ki, de sajnos nem tudja annulálni a sok rosszat, amit tettek. És mondom még egyszer, ha majd lesz, tehát látható a jelenség, ami ellen fel akarunk lépni, és ha majd lesz törvényjavaslat meg törvény, akkor a konkrét esetekben az illetékes hatóság, amely föltételezem, hogy tehát aki lesz, az majd eljár. Akkor például, amikor a Fideszt ellenzékben támogatta, vagy a Fidesz polgári párt alapítványát Polgári Magyarországért alapítványát támogatta a német CDU párt alapítványa, akkor ott nem áll fönt ez a probléma, hogy ott befolyásolhatták külföldről a magyar belpolitikát? Ugye ezért mondtam azt az önnek az elején, hogy az a kérdés, hogy van-e elvárás ezekhez a típusú összegekhez kapcsolva. Soha nem találkoztam olyannal a Fideszen belül, hogy valaha a miniszterelnökkel szemben, vagy bármelyik másik fideszes politikussal szemben ilyen típusú külső igényt bárki megfogalmazott volna, vagy ha igen, az ellen egyébként a Fidesznek a politikusai, vagy akár a kormányzatnak a politikusai ne próbáltak volna meg egyébként védekezni, és ne álltak volna ellen ennek a típusú igénynek. Tehát korábban számos alkalommal elfogadtak külföldi támogatást, most viszont azt mondják, hogy aki külföldi támogatást fogad el, az a magyar érdek ellen van. Igen, Soros Györgynek és azon által felsoroltaknak pont az a problémája a Fidesszel és a Fidesz vezetőivel, hogy ők ezért a pénzért sem akkor, sem a későbbiekben nem voltak hajlandók részt venni ebben a politikai korrupcióban, és nem voltak hajlandóak Magyarországot az ő utasításaik szerint vezetni. Ezért választottak másokat, akik viszont erre hajlandóak.
Másképp fogalmazva, mi nem hajtottunk végre a politikai korrupciót, hanem a magyar érdeket védtük, és a magyar érdeket védjük akkor is, amikor fellépünk a most látható guruló eurós és guruló dolláros politikai korrupcióval szemben. Mikor önök kapnak pénzt, akkor ez jó ez a pénz, de ha más kapja, akkor már biztos más a szándék. Most elvileg intelligens felnőtt emberek beszélgetnek, én megálltam, de kérem, mert ugye nem azért vagyok itt, hogy a Telexsel beszélgessek, hanem hogy menjek szavazni. Utolsó kérdés, hogy honnan tudja, hogy más a szándék azóta? Hát annyiszor átrejelnek bennünket, mindig ilyen utolsó utánig. Honnan tudja, hogy más a szándék azóta? Azt kell nézni, hogy mit csinálnak. Önök mit csinálnak, kizárólag mindenfajta gátlás nélkül a legaljasabb hazugságokkal nyomják a kormány elleni propagandát. Milyen hazugságot tud mondani, ami a Telexen megjelent? Rengeteget tudok mondani. Mondjon egyet. A Telex például hírt adott arról, hogy a nem létező szíriai kormánygép leszállt Szaddam A Telex írta meg, hogy ez nem igaz. Utána először megírta azt. A Telex nem írta meg, a Telex írta meg elsőként, hogy ez nem igaz. Szervezünk abból vetékedőt, hogy ki tud egy perc alatt több Telex hazugságot felsorolni. Én kértem, hogy most mondjon egyet, és mondott egyet, és erről mondom, hogy ez nem történt nem vagyok felkészülve napra készen a Telex által. Hát az előbb azt mondta, hogy hazugságokat közlünk. Például én úgy emlékszem, hogy lehet, hogy keverem a Telexet a 24.hu-val, vagy az Indexetek ilyen egyformáknak tűnnek, de most muszáj lelépnem, mert egyszerűen el fogok késni. Tehát akkor azt mondja, hogy hazugságot közlünk, de nem tud példát mondani. Például azt mondta, hogy utolsó kérdést tesz fel, most már hazugságot meg is valósítottam, mert ez az utolsó utáni kérdés volt. Ilyen könnyen úton lehet érni a sánta kutyát ellenben hazug emberrel, vagyis fordítva. Köszönöm szépen. És a Telex az a magyar érdekkel szemben van ön szerint? Az önök munkáját az enyémhez hasonlóan a nézők és az olvasók majd minősítik.